Tökérdem. Nem csak egy repülőgépről és nem csak egy katasztrófáról szól. Emberekről, emberi kapcsolatokról és arról, hogy a szeretet ereje évtizedekkel azután, hogy a sors mindörökre szétválaszt szerelmeseket és családokat, nem gyengül. Nincs rajta nyomás, mehetünk hát. Megismerhetnek egy fiatal pilótát, aki ha Beirut légterében repül, mindig összeszorul a szíve és egy idézetet mormol, amely édesapjáról, a hősi halott főpilótáról szól. Egy finn diplomata feleséget, aki minden áldott nap felidézi a búcsú pillanatait. Azt a nőt, aki kameránk előtt vall arról, hogy egy fájdalmas utazás kellett ahhoz, hogy nyugalom költözzön a szívébe. Egy gazdag arab jachtkikötő tulajdonost, akinek mind a mai napig rémálmai vannak arról a borzalmas éjszakáról, amikor mentésvezetőként emberi testrészeket keresett a tengerben egy magyar utasszállító katasztrófája után. Egy budapesti asszonyt, aki minden nap megnézi halott férjének fényképét, és arra gondol, hogy rosszat sejtett, amikor kikísérte őt a Ferihegyi repülőtérre. És egy nagyon sikeres, Angliában élő magyar kosárlabda szövetségi kapitányt, aki soha nem adja fel, hogy megtudja a teljes igazságot. Miért halt meg felesége a malév beiruti járatának sztjuárdesze. És a film végére az is kiderül, hogy miért ring ez a virágcsokor a földközi tengerben a beiruti öbölben. 1975. szeptember 30-án, szinte napra pontosan 27 évvel ezelőtt, innen Ferihegyről indult egy utasszállító repülőgép Beirutba. A gépen 50 utas volt és 10 főnyi személyzet. A landolás előtt 10 perccel a repülőgép, a malév 240-es járata a tengerbe zuhant. Sokan mondták akkor, hogy valójában nem baleset történt, hanem lelőtték a repülőgépet. Malév, flight 240, Beirut. Malév, flight 240, Beirut control. Malév, flight 240, Beirut control. Do you read? Délután, amikor itthonról ment el, akkor édesanyámtól úgy búcsúzott el, hogy megtetszik látni, hogy soha többet nem jövök vissza. Az első utam volt a legnehezebb. Ez olyan 24 éve ezelőtt történt. Azóta sokszor repültem Beirutba, úgy, mint ahogy régebben apukám. Amikor fiatal házasként 24 évesen este elbúcsúzik az ember a feleségétől, akkor nem az jut az eszébe, hogy ez volt a végső és az örök búcsú. A katasztrófa helyszíne az egyik legszörnyűbb, nem, a legszörnyűbb dolog volt, amit valaha láttam az életemben. Délután 6 óra, Ferihegyi repülőtér. Pintér Péter kapitány úgy készülődik egy közel-keleti utazásra, mint ahogy édesapja Pintér János 27 évvel ezelőtt. Megszokott mozdulatok, az egyenruha sem sokat változott azóta. Pintér János volt az egyik legtapasztaltabb pilóta a malévnél. Talán nem véletlen, hogy éppen őt küldték aznap éjjel a háborús övezetbe, Beirutba, ahová az akkori magyar légiközlekedési vállalaton kívül szinte már egyetlen légitársaság sem járt. Szervusz, a Pintér Péterbe a terhelést kérdezném. 4 per 30-ig oda. Édesapám az nagyon sokat jelentett nekem. Gyakorlatilag nem csak az édesapám volt, hanem a barátom is. És azóta is nagyon sokat gondolok rá, mióta meghalt. Már 4 éves koromban elvitt engem repülni egy kétfederes géppel, és hát gyakorlatilag már az meghatározta a sorsomat, az, hogy pilóta leszek. Fájdalmas felvételek a szerető hitvesről és édesapáról, Glauzius Gáborról, a beiruti járat magyar utasáról. A finom mechanikai vállalat üzletkötője szinte minden hónapban utazott valahová. A két gyermekes családapa a bagdadi vására tartott Beiruton keresztül. A libanoni fővárost különösen szerette, de ezelőtt az út előtt nagyon ideges volt. Aznap úgy tűnt, nem kell utaznia, hisz Ferihegyről még telefonon sem tudták elérni a beiruti repteret. Fia másfél éves volt akkor.
Ettől azúttól nem féltettem különösebben egészen addig, amíg nem láttam meg este a Hét című műsorát, hogy hát ide nem lehet elmenni. Hát egyetlen épp része nem volt Beirutnak, tényleg lángokba állt. A halottakat cipelték, egyszerűen borzasztó volt. És azok után, hogy nem volt összeköttetés, nem hittem, hogy el fogják ezt a gépet indítani. Több órás késéssel este 11 után 10 perccel mégis elindul a beiruti járat. Fedélzetén 50 utas és 10 főnyi személyzet. A sztjuárdeszek között ott van egy fiatal, fekete hajú, feltűnően szép nő. Tallér Ágnes, akinek ez a második repülő útja. A nejem junior stewardess volt ezen a repülőgépen. Nagyon keves repült órája volt, még ő volt a legfiatalabb, és általában mindig kiszoktam kísérni a reptérig. Ez alkalommal azonban, mivel igen késő volt, és ez volt a legutolsó autóbuszjárat, csak a Vörösmarty térig kísértem, ahol hát elváltunk egymástól, és búcsút intve még néztem az autóbusz után, amint elhúz a repülőtére. Beirut 27 évvel ezelőtt. A világ egyik legszebb városát és annak lakóit polgárháború tizedeli. Az egymással szemben álló muszlim és keresztény milíciák brutális csatatérré változtatják a várost. Merényletek és ártatlan áldozatok, az élet mégis zajlik a városban. Az emberek megtanulnak együtt élni a háborúval. Megszokott látvány a szétlőtt háza, halott felnőtt és gyermek, és a síró hozzátartozó. Szinte minden légitársaság lemondja beiruti járatait. A malévgép rutinszerűen halad Beirut felé. Az időjárás tökéletes. A pilóta fülkében a malév kiválóságai, Pintér János kapitány, Kvasz Károly másodpilóta és Horváth István fedélzeti mérnök. Rajtuk kívül még a gépen van Mohovics Árpád pilóta és Majoros László utazószerelő. A légiutas kísérők Fried Richard vezetésével szolgálják ki az utasokat. Neki ez lett volna az utolsó útja. Az utasok a magyarokon kívül arabok, angolok, németek, csehszlovákok, spanyolok, portugálok, osztrákok és két finn diplomata. Heikki Paavola volt az egyikük. A Golán fennsékon szolgált, mint ENSZ megfigyelő. Tiberias városában élt, Izraelben. Szabadságon volt itthon Finnországban, együtt nyaraltunk, és a malév géppel utazott vissza az állomás helyére. A hölgy Szári Kauricáló, Heikki Paavola felesége. Fiatal házasként ő is együtt utazott volna férjével, akivel úgy volt, hamarosan Szíriába költöznek. A Helsinki-Budapest járatra azonban nem fért fel. Néhány nappal később utazott volna a férje után. Emlékszik még, hogy mik voltak a férje utolsó szavai önhöz a repülőtéren? Azt kérdeztem tőle, hogy fél-e a beiruti helyzet miatt. Azt válaszolta, hogy igen, de nyugodjak meg, minden rendben lesz. 0 óra 33 perc. A malév gép elhagyja Ciprust, és bejelentkeznek a libanoni légtérbe. Tiszta égbolt várja a gépet a libanoni partok felett is. Még 20 perc van az érkezésig. A gép ereszkedni kezd, megkapja az engedélyt, hogy 6000 lábra, azaz közel 2000 méterre süllyedjen. A beszélgetés a rádión teljesen rutinszerű. Aztán eltűnik a malévgép. Rohantam a telefonhoz, a kollégáim röhögtek, hogy itt van az ellenőrzés, az első, stb. És akkor egyszerűen közölték, hogy a gépet szerencsétlenség érte. Ki közölte? Egy férfi, nem tudom, mert
megkérdezte, hogy én vagyok-e, mondtam, igen, mit üzen a férjem, és erre közölte egyszerűen, hogy szerencsétlenség érte, kérdeztem, mi történt, azt mondta, hogy nem tudnak bővebbet, nem tudják, hogy van-e túlélő, aztán már nem emlékszem semmire, a kolléganőim hoztak haza. Pintér János 254-es kapitány fia Péter 1975-ben 20 éves volt. Ő is pilótának tanult, emlékeznek mondataira, édesapja egyben barátja és példaképe is volt. A nyíregyházi főiskola előtt 1975. október 1-én fekete Volga fékezett. Pintér Pétert keresték és utasították, hogy szálljon be az autóba. Beültettek, én mindig kérdeztem, hogy mi történt, miért visznek engem fel Pestre, senki nem szólt egy szót se. Egy szót se szóltak önhöz? Nem szóltak egy szót se, mondták, hogy nem mondhatják el. És amikor egész közel voltunk az otthonomhoz, akkor éreztem azt, hogyha anyukámat látom meg először, akkor biztos, hogy apukám nincs többet, és ha apukámat, akkor anyukám nincs többet, és akkor megérkeztünk, akkor... Tehát tudta, hogy nagy baj van. Hát tudtam, akkor éreztem, hogy nagyon nagy baj van. Akkor megérkeztünk, anyukámat megláttam az erkélyed, és akkor már tudtam, hogy nincs többet, édesapám. Hajnali 4 óra. A mentőosztagok a helyszínre indulnak. Ez a férfi ma Beirut egyik leggazdagabb embere. Palotában lakik, jachtjai vannak és saját kikötői. Régóta várja, hogy kamera előtt beszélhessen élete egyik legszörnyűbb élményéről, amikor fiatalemberként testrészeket kellett kiemelnie a tengerből. Amikor riasztottak bennünket, nem igazán volt időnk gondolkodni. Egyszerűen csak annyit fogtunk fel, hogy egy gép a tengerbe szukott. Rohantunk, hogy túlélőket találjunk. Nagyon reméltük, hogy még életben találunk valakit. De sajnos senki sem érte túl a szerencsétlenséget. 40 perccel az indulás után a helyszínre érkezik a mentő alakulat. Először csak roncsdarabokat találnak. A Mező Imre út és a Soroksári út találkozásában egy rikkancs kiabálta a malév gép beiruti katasztrófáját. Ez azt hiszem ahhoz hasonlíthatnám sportnyelven, amikor egy teljesen civil ember egy profi boxoló jobb egyenesével beleszalad úgy, hogy a két keze lent van. Ez egy fizikailag fájdalmas érzés. A kutató mentő munkát végzők percről percre szembesülnek a szörnyű látvánnyal. 37 felismerhetetlenségig szétroncsolódott holttestet találnak. Csak testrészeket láttam. Lábakat, kezeket, félbeszakadt embereket. De egyetlen egész testet sem. Egyet sem. Az első fél órában nagyon rosszul voltam a sok szörnyűségtől, amit láttam. De aztán később, bármilyen furcsa is, mindannyian hozzászoktunk, és elkezdtük kiszedni a testrészeket. Lemerültünk a víz alá, és felhoztuk a darabokat. Egy 8-tagú magyar vizsgálóbizottság még aznap éjjel a helyszínre indul. Mivel a gép libanoni felségvizekre zuhant, a helyi légügyi hatóság kezdi meg a nyomozást. Meghívottként két orosz Tupoljev mérnök és két nemzetközi szakember érkezik. Engem ami megdöbbentett az első percekben már, hogy az utcán 10 éves kisgyerekeket láttam nyakukban géppisztollyal mászkálni. Hát ez elég sokat elárul az akkori viszonyokról. Igen. 1975-ben Kereszti András, mint az MTI kairói tudósítója, többször járt Beirutban is. Gyakran tudósított a polgárháborús helyzetről, mint a térség egyetlen magyar újságírója. Elszigetelt harcok voltak, de folyamatosan voltak elszigetelt harcok, és a város akkor már szabályosan ketté oszlott, Kelet és Nyugat Beirutra, az egyik a baloldalnak, a palesztinoknak és a muzulmánoknak volt a városrésze, másik pedig a maronita keresztényeknek volt
városrésze, és már akkor nem igen volt átjárás a kettő között, vagy nagyon veszélyes volt átjárni Beirutban. A helyszín a Ferihegyi repülőtér. Ugye emlékeznek még Szári Kauricelóra, akinek férje ENSZ katonaként repült Beirutba. Hosszú hónapok levelezése után jött létre ez a találkozó itt, Ferihegyen. Amikor először beszéltünk Szárival telefonon, nagyon megdöbbent, és az volt az első kérdése, hogy miért pont most, miért épp 27 év után. Férje innen Ferihegyről hívta őt utoljára, aztán reggel 6-kor anyósa ébresztette a szörnyű hírrel. Azt mondta, hogy a finn nemzeti rádió a hajnali hírekben mondta be, hogy a malévgép lezuhant, és biztos benne, hogy a fia, a férje meghalt. Következik egy valós utazás és egy időutazás. A Malév 240-es járata ugyanezen a napon, ugyanekkor este 11-kor indult Ferihegyről Beirutba. Ugye milyen kísérteties, lidérces a hasonlóság. Megkerestük a hozzátartozókat, az elhunytak hozzátartozóit. A többség azt mondta, hogy ennyi év után, ennyi év elteltével már nem tudják vállalni az utazással járó fájdalmat. Csak Szári vállalta a fájdalmas utazást. Azt mondja azért, mert mindaz idáig nem tudja szívében lezárni a történteket, amíg nem látja férje hullámsírját. És most szemtanúi lehetnek egy különös találkozásnak. Két ember, akit szeretteinek halála hoz össze egy repülőgépen, a dráma után sok-sok évvel. Az egyik most utas, a másik pilóta. Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Pintér Péter repülőgép kapitány, és személyzetet vezet önöket a Malév Boeing 737-es repülőgépének fedélzetén. Hát amikor Beirut felé repülünk a tenger fölött, vagy akkor, amikor édesanyámmal és a családdal kimegyünk a farkasíti temetőbe, sokszor eszembe jut egy James Joyce idézet, ami úgy szól, hogy atyám, szárnyak vémestere, létsegítőm, most és mindenkoron. Mindig ezt szoktam elmondani, amikor oda repülök. És a Malév 240-es járatán elindulunk Beirut felé, ugyanazon az útvonalon, mint a 75-ös pokoli járat. És ismét vissza az időben. A helyszín Budapest, a katasztrófa utáni napok. Október első hete. Mivel senkit nem tájékoztatnak, beindulnak a pletykák. Sokan biztosak abban, hogy nem baleset történt. Egyre többen suttogják, hogy a gépet lelőtték. Az döbbentett meg, hogy szinte kivétel nélkül mindenki ugyanazt mondta, hogy ha ezt a repülőgépet egy háborús, konfliktusos zónába küldték, egy olyan városba repült, ahol a sajtóból is érzékelhetően harci cselekmények zajlanak. Ma már azt mondom, hogy akkor természetes volt az a reakció, hogy mindenki azt mondta, hogy ezt a repülőgépet a konfliktusban álló felek valamelyike lelőtte. Két nappal korábban a pártlapja arról számol be, hogy szeptember 28-án Budapesten megnyílt a palesztin felszabadítási szervezet, tehát a PFS helyi képviselete, amelyen 20 tagú palesztin delegáció vett részt. Sokan azt pletykálják, miattuk indították később a járatot.
És ismét korabeli képek. A 70-es években senkit nem lep meg, hogy palesztin terroristákat, mint szabadságharcos hősöket szállít a Malév itteni gyógykezelésre. Az akkori hatalom, ahogy a kommunista világ egészen a Kreml döntése alapján a libanoni konfliktusban a muszlimokat, míg a nyugat a keresztényeket támogatja. Ki pénzzel, ki fegyverrel, ki humanitárius segítséggel. A Magyar Légiközlekedési Vállalat félkatonai szerepe a 70-es években köztudott volt. A Malév úgynevezett M-századként funkcionált egészen 1976-ig, ami azt jelenti, hogy a háborús konfliktus esetén szállító századként használták volna a polgári gépeket és pilótákat. A Malév azonban békeidőben is szállított fegyvereket a háborús övezetbe. Földesi László akkoriban még repülőszerelőként dolgozott Ferihegyen, később a Malév belső szaklapjának újságírója és szerkesztője lett. A Malévnál a 70-es években kulcspozícióban mindenki tartalékos tisztként dolgozott. Ennek van egy tulajdonképpen egy publikus része is. Nagyon érdekes, hogy annak idén szeptember 29-én, amikor a fegyveres erők napja ünnepségek zajlottak, akkor pilóták, vezetők kitüntetést, előléptetést kaptak, miközben soha senki nem beszélt arról, hogy valójában miért. És nézzék a korabeli magyar lapokat. A tragédiáról belső oldalakon szűkszavúan számolnak be. Teljesen eltitkolni nem lehetett a történteket, de elmaradnak a szalagcímek, a fotók, a helyszíni tudósítások és a kommentárok. Amiről a magyar újságok tulajdonképpen hallgatnak, azt a külföldi lapok címoldalon hozzák le. A német Bild a cápák tépték szét az áldozatokat címmel riportot közöl a Malév gép katasztrófájáról. Másnap megjelent nálam Szabó századosként bemutatkozott úriember az 5. kerületi rendőrkapitányságról, aki meglehetősen agresszívan viselkedett, és a beszélgetésünknek a lényege az volt, hogy ezt úgy fordítanám le durván, hogy kérdés nincs, sem most, sem a jövőben pofa be. Látszik, hogy egészségük a dolgok. Beirut partjainál járunk. A Malév 240-es járata süllyedni kezd. Amikor mondjuk Szárinak, hogy nagyjából ezen a ponton történhetett a katasztrófa, összerezzen, majd papírzsebkendőt kér. Pinter Péter ugyan repült már Beirutba, de mindig azonnal visszafordult a repülőtéren kívül, most jár életében először. Hajnalig sétálunk a városban, Péter, aki általában szűkszavú ember, végig édesapjáról és gyerekkoráról beszél. Megismerek egy férfit, aki, amikor a földön van, akkor is a fellegekben jár. Akinek egész élete arról szól, hogy édesapja emlékének megfeleljen, és aki egy percig sem tett le arról, hogy egyszer ugyanolyan jó pilóta legyen, mint az a férfi, akit a világon a legjobban szeret a mai napig. Hát édesanyám nagyon kérlelt, hogy hagyjam abba, de engem csak megerősített ez a katasztrófában, hogy továbbra is repüljek. Miért? Hát mert már akkor megéreztem az ízét a repülésnek, akkor már elvégeztem az első évet Nyíregyházán, meg hát gyakorlatilag 16 éves korom óta már repültem, vitorláztam, úgyhogy én már akkor eldöntöttem, hogy mindenképpen pilóta leszek, és mindahogy az a pilóta is lettem, kapitány a Malévnél, oktató, ugyanúgy, ahogy ő is kapitány volt és oktató. Ön úgy gondolja, hogy ezt édesapja is helyeselni, hogyha hát szerintem hogy rettenetesen boldog lenne, ha tudná. Libanon valamikor Kelet-Svájca volt. Csodálatos nyaralóhely, ahonnan fél óra autózásra síparadicsomok találhatók.
Az arab világ összes pénzét a beiruti bankokban tartotta, és aki tehette, ide küldte tanulni gyermekét. 1975 után 16 éven keresztül az emberek megtanultak együtt élni a háborúval, már aki túlélte. Senki sem lehetett biztonságban, hisz mindennaposak voltak az autórobbantások és az utcai fegyveres összecsapások. Ma is minden család gyászol. A polgárháborúban 300 ezer ember halt meg. A város még ma sem heverte ki a súlyos harcokat. A háborúban minden libanoni család elvesztett valakit. Egy testvért, egy anyát, vagy egy apát. Minden család gyászolt valakit. Ugyanezt jelentette nekem is a háború. Míg a szomszédom fiát az utcán lőtték le, a testvérem a repülőn halt meg. Ramzi Arab 27 év után is gyászol. Bátyja a család büszkesége, Mustafa Arab, a malévgépen jött hazafelé. Ramzi azonosította bátyját, mert szülei idegösszeroppanás miatt nem tudtak elmenni a halottas házba. Halottak hevertek mindenfelé a földön. A bátyám keze egy női kezet szorongatott. Csak egy kezet. A nő valószínűleg mellette ülhetett. Nagyon közel hozzá. Ki kellett vennem a nő kezét a bátyám kezéből, hogy kiemelhessem őt. Nem tudom, ki lehetett az a nő, de szörnyű volt az egész. Reggel 9 óra, a holttesteket a kikötőbe szállítják. A megtalált 37 holttest nagy része Beirut legszegényebb kórházába, a karanténába, azaz a karanténkórházba került, ami akkor tele volt a polgárháború áldozataival. Az egyszintes épület helyén ma parkoló van. Dr. Ahmed Bazur orvos 1975-ben itt dolgozott. Nem tudtuk, hogy mi történt a géppel. Csak annyit, hogy a tengerbe zuhant, és aztán a holttesteket idehozták. Nem engedtek bennünket a halottas házhoz. De akik bent jártak, elmondták, hogy csak testrészeket láttak. Karokat, szétroncsolódott emberi törzseket. A háború egyre véresebb, aki teheti, menekül a városból. A beiruti reptére is kiterjednek a harcok. A kifutó pályán gránáttölcsérek, a technika nagy része megsemmisül, a környéken az épületek nagy részét szétlövik. A reptér mégis fogad polgári gépeket, ám napról napra kevesebbet. Több repülő kiégett, felrobbant. Egyszer épp szolgálatban voltam, amikor egy bombázás során a kifutópályán felszállásra készülő gépet találat érte. A pilótafülke robbant fel. A kapitány meghalt. Najib Abu Jaber a beiruti reptér egykori légiirányítója. A keresztény arab aznap éjjel szolgálatban volt, így utoljára ő beszélt a malévgép személyzetével. Megerősítette nekünk, hogy aznap éjjel sem a radar, sem az irányadó nem volt működőképes. Csak egy készenléti rádió. Így próbált irányítani. Minden normális volt az utolsó kapcsolat felvételig. 8 perccel később hívtam, de akkor már nem válaszoltak. Malév 240. Ez itt Beirut. Hall engem? Vagy Malév, ez itt Beirut, add meg a pozíciód. Ha egy gép eltűnik, akkor hivatalból rögtön a legrosszabbra kell gondolnunk. Ezért is voltam nagyon izgatott. Mind a mai napig rossz emlékez számomra. Ez itt a Mirador Beach Hotel, pontosabban 1975-ben ez volt még a Mirador Beach Hotel, az egyik legelőkelőbb és legszebb szálloda a környéken. A mi történetünk szempontjából kulcsfontosságú ez a hely, és azt is mindjárt elmondom, hogy miért. De előtte nézzünk körül belül, és utána mutatok még valami nagyon érdekeset.
Néhány perc szünet után megmutatjuk, mit láttak a szemtanúk. Először beszél a nyilvánosság előtt a Malév egykori főpilótája, és kulcsfontosságú új információkat mond el nekünk. Ellátogattunk Angliába a katasztrófában elhunyt stewardess férjéhez, aki beavat bennünket, mire jutott több év nyomozás után. Bemutatunk önöknek egy hölgyet, aki bizonyítékkal rendelkezik. És végül megmutatjuk, mi történt valójában a Malév 240-es járatával. Az elveszett járat nyomában. Így néz ki ma ez a szálloda. Minden teljesen romos, mindenhol gránát és repesznyomok vannak a plafonon, a padlón és a falakon. Borzalmas látvány, pláne hogyha tudjuk, hogy sok ember halt meg itt a háborúban. Ugye emlékeznek, mondtam az előbb, hogy mutatok még valami nagyon érdekeset. Menjünk be ebbe a szobába. 1975. szeptember 30-án itt, ezen a teraszon ücsörgött két fedélzeti mérnök. Egy irtózatos erejű robbanásra lettek figyelmesek, arra néztek, és egy lángcsóvát láttak behullani a tengerbe. Ott történt a katasztrófa a földközi tenger felett, a Mirador Beach Hoteltől északnyugatra. A külügyminisztériumba közben rejtjeles táviratok érkeznek. A vizsgálat akadozik. A helyszínen lévő magyar delegáció diplomáciai úton próbál nyomást gyakorolni a libanoni félre. A rejtjeles táviratok a közlekedési és belügyminisztériumba, a legfőbb ügyészhez és a párt központjába is eljutnak. Beirutban próbálkoztunk azt sürgetni, siettetni, hogy mielőbb végezzenek el boncolásokat, éppen azért, mert amikor a katasztrófa után, negyedik, ötödik nap, nem tudom, szóval több nap elteltével tudtunk csak kijutni az úgynevezett karanténi épületbe, ahol a holttestek egy része volt, nem hűtött körülmények között, szeptember végén ugye 30 fokos melegbe. A rejtjeles táviratokba betekinthettünk felvételt és fénymásolatot, azonban nem készíthettünk róluk, csak jegyzeteket. Ez szerint több kulcsfontossági bizonyíték is hiányzik, mint például a pilóta és az irányító központ beszélgetését rögzítő magnószalag. Az egész azzal kezdődött, hogy nincs meg a szallag. És lehet, hogy ez egy félreértésből adódó valami volt, vagy én értettem félre valamit, nem tudom. De később, másnap kiderült, hogy a szallag az megvan, csak ez az egy csatorna nem működött. A hatalom hallgat, a sajtó is. Egyre több a kérdés, és egyre kevesebb a felelet. A rokonok kétségbe esetten próbálnak több információhoz jutni, sikertelenül. Több fórumra írtam a férjem vállalata, a Malévhez, az akkor STK, vagy nem tudom, minek nevezték, ahol a nyugdíj megállapítás folyt. Többnyire válaszra sem éltattak. Ez itt már Anglia. Ugye emlékeznek még Németh Lászlóra. Felesége kezdő stewardess volt a gépen. Németh László azóta újra nősült, majd ahogy akkor mondták, diszidált. Kosárlabda edzőként dolgozott sok helyen a világban. Jelenleg az angol kosárcsapat szövetségi kapitánya és az angol kosárlabda szövetség elnöke. Soha nem volt kétsége afelől, hogy a géppel nem baleset történt. Apránként szedte össze az információkat, míg nem összeállt a kép a teljes igazságról, amelybe hamarosan beavatjuk önöket. Egyszer egy sajtóanyag került a kezembe, felsorolva az összes ismert repülőgép katasztrófákat. És ebben kerestem ezt a katasztrófát is, és ez nem volt benne. Megmagyarázhatatlan, hogy miért. Egy láncreakció indult el bennem. Ez 7 évvel ezelőtt történt, és elkezdtem ezután a dolog után nagyon-nagyon keményen nyomozni, kutatni. Akkor elmentem egy könyvtárba, és kikerestem az akkori brit sajtójelentéseket, ahol döbbenetes ellentmondások jöttek ki, amit nem tudtam megmagyarázni magam, hogy ezt a szerencsétlenséget, amiben 60 ember meghalt, 3 sorban jelentette le, például az akkori Guardian,
és ugyanaznapi számban a másik oldalon több hasábos cikkben írja le, hogy 8 arab lövöldözött egymásra Beirutban egy autóbuszállomáson. Németh László elszántan kereste és keresi azóta is a választ a megmagyarázhatatlan ellentmondásokra. Sokan segítik munkáját, repülési szakemberek, jogászok és magánnyomozók. Csak nem minden szabad idejét és sok pénzét arra költötte, hogy a világ több pontjáról beszerezze, vagy megvásárolja az információkat. Mindjárt meghallják tőle, hogy mi hajtja a teljes igazság kiderítésében. Nagyon sok titkosított dokumentumhoz is sikerült legkülönbözőbb segítségeket igénybe véve hozzájutni, amelyeket úgy mondanám, hogy a cinizmus emlékműveként lehetne felállítani. Mert? Erről az eseményről szinte mindenütt azt lehet érezni, hogy akik ezzel foglalkoztak, végül is a legjobb, hogyha itt nem kezdünk a dolgok után kutatgatni, hanem egy ilyen mindenki számára elfogadható megoldást létrehozni, beleértve a biztosítót, a Magyar Légiforgalmi Vállalatot, a különböző titkosszolgálatokat. Tehát akik itt a rövidebb húzták, főleg érzelmileg, azok a hozzátartozók. A Magyar Bizottságot rendőri kísérettel kell kimenekíteni a városból. A háborús helyzetre való tekintettel, mint egy 8 nappal a tragédia után, dolga végezetlenül hazarepülnek. A vizsgálati anyagot egy időre félreteszik. Az én véleményem az, hogy sajnos ez egy olyan katasztrófa, nem egy volt már, sajnos a Malév történetében is, amikor nem tudjuk megállapítani a katasztrófa okát. Se pró, se kontra, nincs semmiféle olyan adat, ami kizárná az egyik, vagy másik, vagy harmadik valószínűsítést, vagy feltételezést, vagy megerősítené bármilyen formába. Következésként egyet tudunk csak mondani, hogy sajnos nem tudjuk, hogy mi történt. 1975. október 31. Beirut Egyetemi Kórház. Hetekkel később ebben a kórházban kezdik meg a holttestek koncolását. A jegyzőkönyv szörnyű sérülésekről számol be, ám robbanásra utaló jelet nem találnak. A hűtetlenül tárolt, már bomlásnak indult testek vizsgálata szinte lehetetlen. A magyar hivatalos szerveket 27 évvel a tragédia után kerestük meg, de a kulcsfontosságú jegyzőkönyvet egyikük sem tudta rendelkezésünkre bocsátani. A dokumentumfilm készítőiként azonban informális úton hozzájutottunk. A vizsgálat 1976. januárjában zárult le. A jegyzőkönyv a baleset okára nem ad választ, a kulcsfontosságú információk és bizonyítékok hiányoznak belőle. Például az is, hogy milyen különös szállítmány volt a gép csomagterében. A Malév akkoriban szállított hadianyagokat. Én is többek között. Ami nem hadi anyagnak volt megnevezve, hanem fedőnév alatt ment, de a vállalatot kötelezték ennek az elvégzésére. Geleta Pál fotóriporter hasonló eseménynek volt szemtanúja 1975. szeptember 30-án a Malévgép indulásának délutánján Ferihegyen. Saját szemével látta, hogy különös rakományt tesznek a gépre, a beiruti járatra. Arra lettem figyelmes, hogy szembe lévő portán kinyitják a vasajtókat, és jön egy rendőrségi felvezetőautó, ezek kék lámpákkal, és mögötte pedig jön 3 vagy 4 katonai terautó, amely le volt ponyvázva. Ezek oda mentek a főlem, mindegy 150-200 méterre lévő Malév géphez, a 254-es Malév géphez, és azok elkezdték rakodni abba a hosszúkás barna, valamint a négyszögletes ládákat. Ugye emlékeznek még Földesi László újságíróra. Érdekes fotókat mutatott nekünk. A beiruti járaton különösen jól keresett a Malév. Ezért is indították el a 240-es járatot a háborús helyzet ellenére.
A Malév akkori vezérigazgatójával, Lénárd Györggyel, ő készítette az utolsó interjút. Egy nagyon jó beszélgetést követően megkérdeztem tőle, hogy mondja meg nekem, ki adott neki utasítást arra, hogy 1975. szeptember 30-án a Malév gépe felszálljon és Beirutba repüljön. Lénárd György egy pillanatra megdermedt, megkért, hogy kapcsoljam ki a magnetofont. Eltettem a magnetofont, és újra feltettem a kérdést. Azt mondta, hogy megerősíti azt az értesülésemet, hogy ő parancsra cselekedett. De sajnos nem árulta el, hogy ki adott neki utasítást a gép felszállására. Az egy éven belüli második baleset a vezérigazgató távozását is jelentette. 1975. január 16-án a Berlinből hazatartó IL-18-as belefúródik a földbe. Ezt megelőzi a kijevi, a koppenhágai és a francia Le Bourget katasztrófa. Összesen a Malév járatain közel 200 ember hal meg. Ez volt a magyar légiközlekedés legsötétebb korszaka. A Malév gép 600 és 1000 méter közötti mélységben van. A roncs felhozatala a mélyből annak idején több millió dollárba került volna. Ez sem a magyar, sem a libanoni fél nem volt hajlandó vállalni. A vállalat azért alakított ki egy ilyen elvtelen álláspontot, hogy megszerezhessék azt a pénzt, ami a biztosítótól vártak. Tudnék, ha kiderül az, hogy egyértelmű háborús cselekmény volt az oka a katasztrófának, akkor nem fizetett volna a biztosító. Fülöp András, a Malév akkori főpilótája, hónapokkal a katasztrófa után a Malév frissen kinevezett vezérigazgatójával, Jávor Józseffel nem hivatalos útra Beirutba utazik. Azóta először beszél arról, amit ott hallott. Beszéltünk egy repülés irányítóval, aki azt mondotta, hogy nagy valószínűséggel a repülőgépet lelőtték. Sem nem személyzeti, sem egyéb oka nem volt a gép katasztrófájának, hanem egy külső behatás következtében zuhantak le. A gépen utazó francia apácák ebben a Beirut melletti temetőben vannak eltemetve. Az egykori újságcikkekből kiderül, hogy az itteni hozzátartozók is alig kaptak információkat. Az újságok azt írták, hogy robbanás történt a gépen. Ebben mindannyian biztosak voltunk. De az, hogy milyen robbanás, és hogy hogyan történt, arról rengeteg szóbeszéd keringett. Emlékszem, azt beszélték, hogy egy rakétát lőttek ki Kelet-Beirutból a gépre, mert valami magasrangú palesztin politikai vezető utazott a gépen. Illetve azt is mondták, hogy a gép fegyvert szállított. Az akkori magyar légiközlekedési vállalat tehát nem kizárt fegyverutánpótlást szállított a háborús övezetbe. A 240-es járat ezért is kerülhetett a harcoló felek valamelyikének célkeresztjébe. Nézzék meg a rekonstruált számítógépes animációt. Tiszta időben a kivilágított Malév gép mind a partról, mind a levegőből, tehát egy harci repülőről, mind a vízről, vagyis egy naszádról könnyű célpont lehetett. Németh László nyomozása is hasonló következtetésre jut. Arra, hogy a Malév beiruti járatát 1975. október 1-én a hajnali órákban lelőtték. És emlékeznek még a budapesti pletykákra a palesztin delegációról? Lehet, hogy valaki azt jelentette, hogy a gépen fontos palesztin politikusok utaznak? Valószínűleg a lelövés egy hírszerzési tévedés eredménye. A körülmények arra mutatnak, hogy valakinek ezen a repülőgépen kellett volna lennie, aki eredetileg erre felszállni készült, de mégsem volt ott. Nem kizárt, hogy a gép a fegyver ügylet miatt került a célkeresztbe. Az viszont előttem teljesen világos tény, hogy
a gép megsemmisítése milyen módon történt. Tehát ez volt a veszte az utasoknak, a személyzetnek és az önfeleségének. Természetesen. Árulja el nekem egy dolgot, hogy miért csinálja mindezt. Tehát élhetne boldogan, sikeres ember, családja van, boldog ember, ugye? Igen. Miért kell ezt csinálni? Szereti a zenét, Schwabi úr. Hogy? Ismeri azt a számot, Jennifer Rush, Power of Love. Uh-huh. Hát ez a válasz. Most egy kicsit titokzatos leszek, de higgyék el, megvan rá az okom. Egy angliai kisvárosban vagyunk, Yorkshire-ban. Hamarosan ide néhány száz méterre egy nemzeti park közepén találkozni fogok egy hölgyel, akinek csak a keresztnevét ismerem. Ő tudja, hogy magas vagyok, balonkabát van rajtam és napszemüveg. A hölgy kulcsfontosságú információkkal szolgálhat arról, hogy valójában mi történt a malévgéppel 1975-ben. Róla annyit mondhatok el, hogy repülési szakember, de hogy valójában mi a szakmája, ma szerintem kitalálják. Én előbb érkezem, a hölgy másodpercre pontosan. A bemutatkozás utáni első mondata, hogy kínosan ügyeljünk inkognitójára, arca ne legyen felismerhető. Ő tudja, mi sejtjük miért. Annyit elárul, hogy amit ő tud a malévgép katasztrófájáról, az veszélybe sodorhatja ő és családja biztonságát. Az információ tehát veszélyes, de nem akarja a sírba vinni. Meg tudná pontosan mondani, hogy mi történt a géppel? A malévjárat már a siklópályán volt, amikor valaki rádión visszafordította az úgynevezett várakozási légtérbe. Ekkor szakadt meg minden kapcsolat. A gép felrobbant. A partról nem lehetett látni, hogy mi okozta a robbanást, csak egy éles villanást, és aztán a roncsdarabokat a tengerben. Ez egy rakéta lehetett? Az én értesülésem az, hogy a malévgépet egy másik gép követte. Ezt onnan tudom, hogy a térségben lévő, nagy látószögű Olympus radar képernyőjén látták az eseményeket. A malévgép és a követőgép is látszik, majd a robbanás. A következtetés az, hogy a malévgépet a víz felüli oldalról kilőtték egy rakétával. Ez a rakéta egy hőkövető Sidewinder rakéta volt, minden valószínűség szerint. És mondja, honnan tudja ezt az információt? A forrásom nem fedhetem fel. Miért nem? Nem fedhetem fel a saját, illetve az ő biztonsága érdekében. Mondja, miért vállalta ezt a kockázatot, hogy eljött ide és elmondta ezt? Mert hiszek az igazságban, és azt akarom, hogy mások is tudják, mi történt. Nem volt nehéz kinyomoznunk, hogy a térségben lévő Olympus radart a ciprusi Akrotirin, az angol légierő használta akkor. Megkerestük az angol királyi légierőt, ők több hónap elteltével annyit válaszoltak, hogy irattárukban értékelhető információra nem leltek a 240-es járattal kapcsolatban. És akkor most a számítógépes technika segítségével rekonstruáljuk önöknek, hogy mi is történt. Látható a malévgép abból a szögből, ahonnan a vadászgép pilótája is figyelte. És a robbanás pillanatait pontosan úgy, ahogy az a fülkéből is látható volt, közvetlenül a rakéta vagy rakéták kilövése után. A magyar személyzet és a magyar utas maradványai sosem kerültek elő. Ez a jelképes híremlék áll a farkasréti temetőben. Ide járnak emlékezni a rokonok, barátok és egykori kollégák. Hosszú hetekig reménykedtünk, és talán ennek köszönhető, hogyha az ember kiment a temetőbe, még 10-15 év után is olyan koszorúk voltak kint, amin a felirat az volt, hogy visszavárunk. És következik a film talán legmegrázóbb jelenete. A magyar pilóta és a finn diplomata feleség Beirutban együtt mennek virágot vásárolni. A két embert, aki korábban soha nem találkozott egymással, összehozta a fájdalom. Pintér Pétert édesapja, Szári Kauricalót meg férje után érzett szeretete. És a hiányérzet, hogy sosem temethették el őket. Nagyon szomorú vagyok.
de még mindig azt remélem, hogy a férjem egyszer majd békében nyugodhat otthon a saját hazájában. Hát az nekem gyakorlatilag az a pillanat volt, az amikor úgy éreztem, hogy ott vagyok a sírjánál, de ugye csak a Budapesten a Farkas Zsigmond temetőben csak egy emlékmű van, de akkor éreztem igazán úgy, hogy adóztam neki az emlékének. Akkor eldobtam azt a csokorvirágot.